Folytatódik a városban a buszöblök kialakítása. A munkák végeztével kulturált, biztonságos lesz a le- és felszállás. Azonnal jönnek a részletek, előtte azonban képes ajánló a többi témánkból. Erzsébet tábor, táncház és kirándulás is várja mintegy 50 diákot. Elkezdődik, jövő héten kedden indul az ügyészség tetőfelújítása. És népszerű, folyamatosan sorban állnak a strandolók az Aquapark új csúszdájánál, mindenki ki akarja próbálni. Jó estét kívánok, kedves nézőink! Köszöntöm Önöket a Városi Televízió csütörtöki híradójában. A Kossuth-Ferenc utca páros oldalán is elkezdték a buszöböl kialakítását. Itt eddig gyakorlatilag az úton álltak meg a buszok, ezért nagyobb munkára van szükség a kulturált, a le- és felszállóhely kialakításához. A tömegközlekedés zavartalanságát ideiglenesen kialakított buszmegálló biztosítja. A munka a múlt héten a Kossuth-Ferenc utca 35-37 szám előtti buszmegállónál kezdődött. Ott minimális beavatkozásra volt szükség, hiszen egyébként is parkoló választja el a buszvárót az úttól. Megépítették a buszöböl szegélyezését, kijavították a burkolatot és szilárd burkolattal látták el a buszvárót is. A túloldalon viszont már az öblöt is ki kell alakítani, hogy a buszok ott és ne az úttesten álljanak meg. A jelenlegi járdát elbontják, kialakítják az öblöt és díszburkolattal látják el. Az átépítést azért kezdték el, hogy biztonságos és balesetmentessé tehessék a buszvárókat. Az önkormányzat kéri a lakosokat, hogy lehetőség szerint a munkálatok ideje alatt az érintett buszmegállónál lévő parkolókat ne használják. Kórhű tanórán ismerkednek a betűvetéssel, táncházban vehetnek részt, de kirándulni is mennek a Táncsics iskola Erzsébet táborosai. Az intézmény 48 diákja vesz részt ezen a héten a Budai úti iskolában tartott foglalkozásokon. Ők a Táncsics iskola Erzsébet táborosai. Arról szól a táborunk, hogy jól érezzük itt magunk. Egy héten át várja őket színes program, és nem csak a Budai úti iskolában. Agyagoznak, körmön fonnak, volt már itt ugrálóvár, ők pedig jártak már a kalandparkban is. A ma délutáni strandolás előtt azonban kicsit visszaültek az iskolapadba. Csak egy jó 100 évvel ezelőtti hangulatúba. Az iskola több mint 100 éves, kialakítottunk egy régi tantermet, ahol megnézhetik, vagy átélhetik, hogy tanultak 100 évvel ezelőtt a gyerekek. És eközben pedig a másik helyiségben, tornateremben egy táncház azon vesznek részt. Miközben tehát az egyik csapat táncolt és énekelt, a többiek igencsak komolyan véve a feladatot azzal ismerkedtek, hogyan telt egy-egy tanóra régen. Természetesen az írás előtt jött a kötelező kéz- és körömellenőrzés. Hagy nézzem meg, hogy tiszta-e, nehogy az írka lássa kárát. A gyerekek néma csendben és példásan teljesítettek mindent, amit kellett. De természetesen ez csak egy része a tábornak. Holnap a majd 50 gyermek útra kell. Egy busznyi gyereket tudtunk bevállalni, őket tudjuk mozgatni. Holnap ugyanis egy egész napos kirándulásra megyünk Poroszlóra, ott is nagyon gazdag programon veszünk részt. A gyerekek egy héten át kapcsolódhatnak ki a napközis táborban, amely azért is nagy segítség a szülőknek, mert gyakorlatilag minimális és jelképes összeget kell csak fizetniük a gyermekek számára felejthetetlen élményekért. A tervek szerint július 25-től, azaz jövő hét 2-től, mintegy két hónapra lezárják az Arizona Pizzeria és az ügyészség előtti járdaszakaszt. Elkezdődik ugyanis az ügyészség tetőszerkezetének felújítása, amelyre pályázaton nyert forrást a város. A munkálatok idején a gyalogos forgalmat a parkolósávra terelik. Az üzletekben, valamint a felújításban érintett okmányirodába való bejutást biztosítják. Tovább szépül a belváros, ezúttal pályázati forrásból. A Várva Kft. Pályázott, amelyet a Városfejlesztési Kft. Készített el. A sikeres elbírálásnak köszönhetően az ügyészség által használt épület tetőszerkezete újulhat meg. Ez a pályázat az úgynevezett várépítő pályázat. Minden évben van ilyen, ahol például műemléki épületek felújítására lehet pályázni. Nem pénzt kapnak a pályázók, akik nyernek, hanem építőanyagot. Jelen esetben kreaton kerámia cserepeket sikerült mintegy 1 400 000 forint értékben megnyerni.
A Kossuth téri épület tetőszerkezete nagyon rossz állapotban van, több helyen is beázik. Mindenképpen szükséges a felújítás, erről már a Várva Kft. Ügyvezetője beszélt. Mótyán Krisztián elmondta, a katolikus bazársóhoz hasonló munkák várnak az ügyészség tetőszerkezetére is. Itt is gyakorlatilag egy teljes héjazat cseréről beszélünk, hozzáértve a bádogó szerkezetek cseréjét is, azaz lekerülnek a cserepek, lekerülnek a tetőlécek, elvégezzük a szükséges faanyagvédelmet, majd utána ugye egy tetőfóliát fog kapni egy új lécezéssel és egy új cserepezéssel. A felújítás az ügyészség mellett a volt Raiffeisen Bank által bérelt, jelenleg az okmányiroda által használt épület tetőszerkezetét is érinti. Összesen 1300 négyzetméternyi felületről van szó, mondta Mótyán Krisztián. A tervek szerint a szakemberek július 25-től állványozzák fel a területet, ami azt jelenti, hogy jövő hét kedtől a gyalogos forgalomban korlátozásra kell számítani. Az Arizona Pizzeria, valamint az ügyészség épülete előtt a parkolósávot használhatják a gyalogosok. A területen található üzletekbe, étterembe, valamint az okmányirodába azonban természetesen biztosítják a bejutást. A munkákkal előre láthatóan szeptember 20-áig végeznek. Összesen 40 diák dolgozhat nyáron a Ceglédi önkormányzatnál. A fiatalok napi 6 órában végezhetik az adminisztrációs hivatal segédi feladatokat, de vannak olyanok is, akik az utak, járdák állapotának feléréséhez készítenek fényképeket. Munkájukért cserébe természetesen fizetést kapnak. Nyári diákmunkán vesznek részt a fiatalok a Ceglédi önkormányzatnál. Ez egy munkaerőpiaci program, ami a Nemzetgazdasági Minisztérium koordinálásával, a kormányhivatalok foglalkoztatási főosztályai és a járási hivatalokkal együttműködve indult el, mondta a jegyző. Ebbe az önkormányzatok vehetnek részt, és nem csak az önkormányzatok, hanem az önkormányzat költségvetési intézményei. Ez úgy működik, hogy ahogy mi is, be kellett adni egy kérelmet. Itt ugye Cegléden nálunk a járási hivatalban, annak van a foglalkoztatási osztálya oda, és az azt jelenti, hogy az önkormányzatok 100%-os támogatást kapnak, tehát egy az egyben a fiatalok bére le van finanszírozva. Ez a program a 16 és 25 év közötti nappali tagozatos középiskolásokat és egyetemi főiskolai hallgatókat érinti. Összesen 40 diák regisztrált a foglalkoztatási osztályon. Ők vehetnek részt a diákmunkában, amelyet napi maximum 6 órában végezhetnek. Vannak, akik adminisztrátori, hivatalsegédi feladatokat látnak el, de vannak, akik terepre mennek és a közterület felügyelők munkáját segítve az utak és járdák állapotának felméréséhez készítenek fényképeket. Ha hőségriasztás lesz, már pedig lesz, valószínűleg ma vagy holnapi napon elrendeli ugye az ANTS, akkor a vízosztásban is részt vesznek, sőt, most ugye van egy új program itt a hivatalban, ugye a címeket, a lakcímeket kell beazonosítani, és ebben is részt vesznek, ez azt jelenti, hogy kimennek helyszínre, és segítenek, vagy segítik a hivatal munkáját az adategyeztetésben. Az ilyenfajta diákmunkák nagyon hasznosak, hiszen a fiatalok így megtapasztalják a felnőttek világát, a munkát és az elvégzett feladatokért járó jutalom örömét. Nagy sikere van a Ceglédi Akvapark új csúszdájának, amelyet tegnap adtak át a nagy közönségnek. A hazánkban ritkaságnak számító élményelem 16 méter magas, különlegessége, hogy függőlegesen, szinte szabad esésben indul a csúszás. Folyamatosan sorban állnak a strandolók, hogy kipróbálhassák, és mindenki arról számol be, hogy óriási élmény. A fejlesztés egy újabb állomásához ért az akvapark. Átadták a fürdőzőknek a 16 méter magas, Dragon névre keresztelt új csúszdát. Egy ceglédi gimnazista, Boros Dani volt az első, aki lecsúszhatott tegnap, és arról számolt be, hogy óriási élményben volt része. De nem csak ő, aki kipróbálta, mindenki dicsérte, újra és újra csúsztak. A strandolók folyamatosan sorban álltak és állnak, hogy részesei legyenek a szabad esésben induló, nem mindennapi kalandnak. Magyarországon nagyon kevés helyen van ilyen csúszda. Az akvapark ezért is törekedett arra, hogy egyedülálló élményt kínáljon a vendégeknek. Nagyon jó volt! A Cegléd Rádió vasárnap délután élő műsorban mutatja be az akvapark csúszdáit. Az elkövetkező napokban egyébként igazi strandidő lesz. Az országos tisztifőorvos mától vasárnap éjfélig hőségriadót rendelt el. Kedves nézőink, ez volt a csütörtök esti híradó. Híradóval legközelebb majd holnap este jelentkezünk. A folytatásban a háttérmagazinunk jön, amelyben a tavalyi nyáresti vigadalomból mutatunk részleteket kedvcsinálóként a jövő heti vigadalomhoz. Viszontlátásra, tartsanak velünk holnap is!